Én maga vagyok, és ez lenne itt a Minebox videó 7. része. És a nagy üzlettel remélem holnap nagyon örömömre belájkoltok, mert holnap lesz a névnapom, amit kitöltöttem. Ma osztálytársak nem láthattak sajnos, mert beteg voltam. Na, szóval akkor felírtam egy ilyen kis cetlire, hogy mit akarok. Na szóval akarok majd egy piramist, abba beleköltözök, nagyon mély lesz, és létrán fogok majd mászkálni benne. És akkor tudjátok, hogy szokásos. Na, kicsit alakítottam itt a lakáson. Mi a zombi van, mert ide. Ez az első achievementem zombival van. Ok, nincs. Na szóval kicsit előre mentem. Az egészben, tudjátok, az több világokban nem volt. Na szóval itt is lennék, és akkor eljük. Ha nincs hangom, bocsánat. Szerintem van. Ha nincs. Mindegy. Akkor szóval ebben a részben megpróbálok kicsit bányászni, kicsit nem bányászni. Szóval akkor kezdjük. Most éppen követ bányászok. Mi akkor csináljuk? Na hát éppen remélem nem fognak zajok hallani. Na szóval akkor nem a bajban szerintem. És akkor itt azt tervezem, hogy leássuk a bedroppig. Nem ellássuk a saját módszeremmel, de úgy a legkönnyebb gyilvantot találni. Na, itt most egy kicsit jobb tanuljuk. Amikor a szület. Na, itt vagyok. És akkor szedjünk követ. Ma elég sok van. Most beállítottam egy kicsit a húzást. Előzéstem úgy is kell. És akkor ilyen fogok olyan történetünk ezúttal a különlegesebb állapotról szól. A Boton 24 óra elvisz hétfőnként este 6-kor a Magyarországon is. És akkor már pályázok. Ja, az életverseny. Bemutató április 5-én kedden este 6 órakor a napkelőben. 64 külön lesz. 64.
Ti csínyek. Azt hiszem, még sosem láttam ennyire durva rajzást. Vakszerelem és elszabadult állatok. A természetben nem az ember játékszabályai érvényesek, ahol pedig a civilizáció visszaütközésbe kerül a természettel. Ott bizony bevadulnak a dolgok. A kockázatos vállalkozásoktól, a dühöngő agresszorokon át, a gyógyíthatatlan függőségekig. Ezek az állatok bizonyítják, hogy a természet megszelidíthetetlen. Kifelé! A meghökkentő állatmesék sorozatban a világ legrosszabb magaviseletű állatait látják. Csak remélem. Meghökkentő állatmesék, Se nem rosszalkodó halljatok, akkor állatok. gondok vannak. Amikor a ravasz besurranó egy felgyűrűdött csimpánz hordaszállására surran be, hát bizony alapos felfordulás várható. Unalmasan a videót. Szent Louis-i állatkert Missouri, De hogyha csak valami nem készül a halljátok, csimpánzok hogyha mutatójában. halljátok, nem pipálokon. Minden csimpánz harcilázban ég, és hamarosan az is kiderül miért. Egy mosómedve érkezett hozzájuk látogatóba, mostanában megkeservesen látja óvatlanságát. Szegény lombos farkú szabadulni igyekszik. De a házigazdák erősen marasztalják. Számunkra kegyetlennek tűnhet a főemlősök viselkedése, de a csimpánzok világában a túljátszott agresszivitás a különféle méretű ragadozók elriasztására szolgál. A mosómedve szerencsétlenségére a csimpánzok nem érzékelik, hogy szíve szerint már itt sem lenne, és a maguk módján akarnak megszabadulni a betolakodótól. A mosómedve így aztán kénytelen 15 métert a hátán repülve megtenni, egészen a hátsó falig. Csodával határos módon azonban talpra áll, és megindul a legközelebbi esővízelvezető irányába. Ez történik, ha a lehető legrosszabb időben vagyunk rossz helyen. Egy szűke kamaszlány, egy kis szerelmes évődés, és egy szarvas, aki nem fogadja el a visszautasítást. Meg akar hágni! Mindjárt! Dauphin, Pennsylvania. A Sutherland testvérek Tyler, Terry és Kendra egy eladóházat jöttek megnézni a csendes kisvárosba. A patak mellett egy lelkes fiatal szarvaspikát vesznek észre. Kendra közelebb lép, hogy közös fotó készülessen róluk. Tyler éppen a mobiljával vívelődik, hogy megörökítse a véletlen találkozót. Most, hogyha tetszett a videó, lájkoljátok,